Most már kijövünk erről az állomásról, mert akkora az ember azt hitte, hogy mit tudom én, ilyen írt külső vasútállomásra érkezik majd meg. Szóval azért építették fel ezt a kínaiak az embereknek, mert azt gondolták, hogy nagyon nagy lesz rá majd a kereslet. Ni hao, sziasztok! Kína híres a kamuvárosairól. Most ez itt nem Párizs mögöttem, hanem a Hangzsúi Eiffel-torony. Ez egy kamu Párizs, hogyha lehet így mondani. Ugyanazokat az alapokat megcsinálták, széles sugárutakat építettek, ugyanazokat a fehér párizsi hangulatú házakat, és ezt fogjuk most megnézni. De előtte nézzétek meg, hogy jutottunk ide el a kínai Párizsba. Még most jelenleg a Hongqiao állomáson vagyunk, vasútállomáson, és megyünk Hangzsúba. De hogy miért? Hát azért, mert ott van egy mesterségesen felépített Franciaország, azaz Párizs, Eiffel-toronnyal, meg mindennel. Meg is vettük a vonatjegyünket, amit nem tudtunk megvenni csak személyesen, mivel útlevélkontroll alatt kellett, hogy átessünk, szóval megvettük itt a vasútállomáson a jegyünket, úgy jöttünk ide, és akkor most megyünk és megkeressük a vonatunkat. Ahova most megérkeztünk, ez úgy néz ki, mint egy repülőtér. Rendes ellenőrzésen estünk át. Nem úgy néztek meg, mint a reptéren, de átröntgenezték a csomagjainkat. Viszont ugye nem nézik azt, hogy most van-e nálad folyadék, meg mi egymás, hanem inkább azokat a tárgyakat nézték, amik nem odavalók nyilván egy bőrönbe. Hatalmas nagy ez a vasútállomás, és holnap is majd innen fogunk tovább menni. Látjuk azt, hogy mennyivel hamarabb kell majd kijönnünk az állomásra. Reggel 8-kor indul a vonatunk. Szóval azt írták az interneten, hogy 1-1,5 órával érdemes hamarabb ideérni, mint az indulás. És itt állnak sorba a vágányokhoz. Így tudunk majd bemenni. Hát azt hiszem, hogy itt aztán el lehet tévedni, tényleg. Ha valaki vonattal megy bárhova, akkor tényleg érdemes odaérni legalább fél órával indulás előtt, de már talán az is késő. Főleg akkor, hogyha először mész, mert nagyon nehéz megtalálni a vágányokat. Sokan vannak, de úgy nem tűnik fel a tömeg, mert nagyon nagy az épület. És 2x28 vágány van. Vagyis ilyen beléptető kapu. Becsekkoltunk, megyünk le a gyorsvonathoz, hiszen ma is ezzel a nagyon-nagyon gyors vonattal fogunk menni. Meg kell keresnünk, itt van a jegyen rajta, hogy kérlek szépen a kínai írások között a 11-es kocsit keressük, ami, ha jól látom, pont ez itt mellettünk, és az 5-ös széket, 5-ös sort. Ez a 11-es kocsi. Nagyon egyszerű. Ni hao. Ni hao. Szia. 交33311车5A。 Se. Beszkenneltem ezt az Alipay-jel is, mert ott van beépített fordító, különben így néznek ki az egész. Lefordítja, és Chongqing nyugati állomásra megy innen Shanghai Hongqiao-ból, és kb. Keresztül rongyul az egész országon innentől idáig. És akkor itt lehet venni kaját, lehet rendelni, külön megnyílik egy applikáció. Természetesen ezt is lefordítja, hogyha szeretnéd. Jön a síntér, ellenőrzi a jegyeket. Testkamerája is van neki. Hát az már otthon is van az ellenőröknek. Jön a síntér. Ha mérges emberek esetleg, nem tudom, megütlegelik, vagy valami. Minket nem ellenőrzött. Nem? Hát, különcök vagyunk most. Igen. Nagyon kedvesek amúgy itt az emberek. A srác, amikor beszélgetésbe elegyedett velünk, akkor kérdezte, hogy honnan jöttünk, vagy hogy hogyan, mint vagyunk. Mondtam, hogy angolul beszélünk, és hogy Hungaryből jövünk, Magyarországról.
és ő pedig lehet, hogy sejpítek, azért azt hitte, hogy elharadtam az A betűt, rögtön nyúlt fel a táskájáért, és akkor vette le, mert azt hitte, hogy éhes vagyok, meg akart kínálni kajával. Persze ebből is a jót kell feltételezni, hogy milyen rendes, hogy rögtön megkínált volna ételem. És előbb pedig chipszel kínált, azt nem kértük, mert nem szeretjük a Pringles-t. És mosott tepret, és azzal kínált meg, azt elfogadtuk, az nagyon finom volt. Szóval nagyon kedvesek és segítőkészek itt az emberek, és kíváncsiak, de egyáltalán nem tolakodóak. Úgyhogy, ja, ez nagyon szimpatikus nekem. Itt a vonat. Bye bye! Bye bye! Wow! Ne pofátlannak tetszik lenni. Most már kijövünk erről az állomásról, mert akkora, az ember azt hitte, hogy mit tudom én, ilyen írt külső vasútállomásra érkezik majd meg, egy külvárosba tudod, a nagy lószart. Kiértünk, és most keressük azt, hogy hol tudunk egy autót felkapni. Nem tudom, mondjuk menjünk arra. Szóval a lényeg a lényegben, hogy ide kijöttünk, és azt hinné az ember, hogy így a külvárosba így érkezik, és akkor ilyen icike-picike vasútállomásra jövünk, hát amúgy rohadtul nem, hanem egy olyan vasútállomáson vagyunk, basszus, hogy bármelyik pesti főpályaudvar megirigyelhetné. Közben én azt nézem, hogy ide feljöttünk a felsőbb szintre, és itt áll valami ilyen vasúti kocsi. Ez most valami múzeális darab lehet, vagy étterem? Vagy ez a vonat megy lehet Észak-Koreába? Nem tudom, szerintem amúgy valami ilyen lesz ez itt. Miért menne Észak-Koreába? Nézd meg, de tényleg darab. Úgy néz ki, mint egy űrállomás. Úgy néz ki. Úrállomás, ahogy mondtad. Úrállomás. Na, keressünk már valami parkolót, vagy valamit, mert... Annyira jó idő van. Mindjárt leveszem a kabátom. Azt mondja, parking bar. Amúgy 2 darab pulóvert hoztunk egész útra, mert csak itt lesz a leghűvösebb, úgyhogy a többi dolgunkat váltjuk, hogyha erre vagytok kíváncsiak, mert tehát valaki már erre is kíváncsi volt, hogy ő vagy ugyanabban a ruhában. Ja, zokni, alsónadrág, bugyi. Egyébként nem az a legfontosabb az ember, miben van, hanem hogy kín van. Azt nem viszi magával a ruháit, hanem hogy, hogy élte az életét. Igen. Szóval azt azért így megmutatom, hogy most én is levettem azt a szürke pulóveremet. De ez is ilyen utazós, szóval ez is utazós, a szürke is, ezeket szeretjük. És akkor most meg kéne találni valami parkolót, vagy valamit, kijutni innen erről a nyomorult vasútállomásról. Hát, ja. Valami pick-up pontot kéne találni a kocsihoz, hogy hol tudnak minket felvenni. Szerintem arra induljunk meg, ott vannak az Mindenki épületek. arra megy, menjünk arra akkor. Kikeveredtünk a vasútállomásról. Itt vagyunk egy ilyen felüljáron. Itt sétafikálunk. Keressük a pick-up pontot, mert Hangzsúnak a külvárosába szeretnénk eljutni, és úgy döntöttünk, hogy nem metrózunk 1,5 órát, hanem hívunk egy autót, és azzal gyorsan elvitetjük magunkat. Úgyhogy... az igen. Úgyhogy most keressük a pick-up pontot, vagy mondjuk itt egy utcát, ahova autót tudunk hívni. Ide például, itt le tudunk menni, nem? Menjünk le. De jól néz ki. És tisztaság van, rend és fegyelem. Ez nekem nagyon tetszik itt amúgy. Ugyanúgy, ahogy Japánban is tisztaság volt, itt is tisztaság van. Azzal a különbséggel, hogy itt nem kell magaddal vinni a szemetet, hanem vannak kukák, sőt nem csak hogy kukák, hanem még szelektíven ki tudok dobni. És ráadásul, még hogyha valaki véletlenül kiejti a kezéből a szemetet, akkor azt is felszedik az utcáról. De folyamatosan így pásztáznak, jönnek a takarítók.
Hú, de jó idő lett. Nagyon jó idő van, nincsen csak egy pulcsi rajtunk. Szerintem ide rendelünk egy autót majd mindjárt, akkor megnézzük, hogy Ez itt jó. hogy működik. Itt egy busz megálló. Közben, hogyha akarunk kávézni vagy valami, akkor azt is lehet. Szóval ez egy kis város, ez egy kis 10-12 milliós város. És akkor most megyünk az egyik kerületébe, hogy megmutassuk, meg megnézzük. Nagyon érdekes lesz szerintem. Közben várjuk az autót. Most szórakoztunk egy picit, kijelöltük, hogy hány yuan között szeretnénk, 26 és 32-t jelöltünk ki. Először 31-et ajánlott, és akkor mondjuk, hogy hát akkor keressünk még. Utána 29. Annyiért sem, Annyiért- a 31 és a annyiért 29 se lett, jön, akkor most már, hogyha- 30 eurócent. Igen. Aztán utána jött egy ajánlat, és 23-ért elvisznek minket. Most csak nem azért, mert hogy itt rájuk a szar, csak ki akartuk próbálni, hogy ez hogy működik, hogy tudjuk. Szerintem én nem ez az, mindjárt, a milyen kis itt lesz. Itt fog megállni. OE 45 837. Egy fehér autó. Most fog bekanyarodni a sarkon. Itt mutat. Most kanyarodik be. Ott Az a terepjáró lesz az. OE 45 837. Ilyen hiper-szuper járgánnyal megyünk. ide beülök. Ni hao! Ni hao. Kértem egy USB-C kábelt, és adott egy aksit. És akkor most tudom tölteni a telefonomat, mert okos fejemmel ott felejtettem a szálláson a töltőkábelt. Úgyhogy majd egyet lehet, hogy kell vennünk, mert powerbankunk van, de kábelünk nincs. Ő meg egy olyan powerbankot adott, ami az olyanoknak való, mint én, hogy beépített kábellel. Azon gondolkodám, hogy egy francia reggelire meghívjalak téged itt. Hát én már nem vagyok éhes, viszont egy kábelre meghívhatsz. Mármint egy USB-re. Mindegy, van itt nálam, van ám, majd azt elmajszoljuk akkor. Elég fura ízlésed van, ilyen USB kábeleket akarsz enni. Egyébként most fogunk beérkezni. Húzd meg! Most leszünk a mértani középpontján így a városnak, mármint pontosan az Eiffel-toronnyal szemben. Ez itt a fő attrakció, amit láttok. Egyébként néhányan így bolyonganak az utcán. Kellemes hangulatú kis európai városkának tűnik, hogyha nem vesszük figyelembe ezeket a kínai feliratokat, akkor már tényleg úgy érzed, hogy mondjuk egy francia városban vagy. Kivéve, hogyha arra eltekintesz oda az Eiffel-torony mögé, vagy nem is tudom, hogy mondjam, Fake Tower. Itt van az Eiffel-torony. Ez egy ilyen körbe helyezkedik el ez a torony. És ezt akartam még nektek itt megmutatni, itt az Eiffel-torony lábánál, ezt a Xiaomi autót. Hát én nekem ez tetszik. Szerintem jól néz ki amúgy. Itt ezen a részen akarunk sétálni, mert ez a fő attrakció, ezt akarjuk megnézni. Amúgy, hogy beszéljünk akkor itt a dolgokról, hogy ez az Eiffel-torony, amit ide rittyentettek nekünk, ez 100 méter magas, az eredeti, az pedig olyan 330 méter. Tehát 1:3, hogyha arányokat nézzük. Tehát, hogyha így messziről nézed, akkor látod, hogy hú, hát ez Eiffel-torony meg minden, de hogyha ide közelebb jössz, akkor már azért kikandikálnak itt a hamisságok, úgyhogy ja, egyébként azért építették ezt a várost fel, ezt a teljes városrészt, mert gondolták, hogy a kínaiaknak meg akarják csinálni azt a környezetet, ahol egy picit mondjuk Európában érezhetik magukat. Szóval azért építették fel ezt a kínaiak az embereknek, mert azt gondolták, hogy nagyon nagy lesz rá majd a kereslet, hogy ide jönnek, szép lakóépületeket építettek fel, azonban ez csak papíron volt egy álom,
mert a valóságban nagyon sok a kihalt terület. Nagyon sok az olyan ház, amit nem sikerült eladniuk, sajnos. Hogy ennek mi az oka? Hát valószínűleg az, hogy hát nem úgy sült el ez a kezdeményezés, ahogy elképzelték, ahogy ugye sok projektnél szokott így lenni, viszont valaki mégiscsak megtalálta az álom otthonát. És akkor nézzük meg, hogy miket lehet itt megnézni, meg hogy mennyire hasonlít az eredeti Párizshoz. Annyira figyeltek a részletekre, hogy még a táblákon is ott van a Fleur de Lis, Franciaország egyik szimbóluma, hogy azért tudjad ám, hogy hol vagy. És ugye, ahogy már mondtam, sok rész még ma is üresen áll, hiszen nem sikerült őket, hát nem sikerült nekik lakókat találni. De eredetileg az volt a terv, hogy ide majd a Kína krémje fog beköltözni, vagyis a környéknek a krémje, tehát tehetősebb, gazdagabb emberek. Ahhoz képest pedig, hát szerintem azért sok szegény talált otthonra, vagy szegényebb kínai ember talált otthonra. Most már azért elég sok lakást meg házat így belaktak, szóval nem élettelen az egész, viszont az elején egy igazi szellemvárosként funkcionált ez az egész. Most meg gyakoriak a lezárások. A szökőkutaknál ugye az Eiffel-toronyhoz se lehet bemenni, most azt nem tudjuk, hogy azt csak most újítják fel. Nem, ez azért nem lehet bemenni, mert még nincs befejezve. Tehát valószínűleg elfogyott a pénz, és még nem fejezték be, azért egész egyszerűen nem úgy sült el, ahogy tervezték. Ennyire egyszerű az oka ennek. Itt van a szökőkút, ez például egy ilyen lovas szökőkút, hogyha megnézzük egy picit közelebbről, akkor ez sem működik. Viszont tényleg, hogyha már így közel, vagy hogyha távolabb mész, akkor egész jól néz ki. Találtunk kábelt, meg veszünk ilyen Red Bullt. Ez ilyen kis picike, pici, de erős. Itt van egy élelmiszerbolt, például ez be van zárva. Ezeket akarom megnézni, hogy mik. Ez valamilyen iroda. Előveszem a fordítómat. Egyébként nagyon kedvesek az emberek. Itt Nénye is segített. Ó, hát igen, ez társkereső. A nagy digitalizációba így keresnek párt. Ide ki van írva. Ez egy olyan tábla, hogy hát konkrétan házasságra kész férfiak és nők, apró hirdetése. Érdekes, hogy ilyen világban élünk, minden annyira modern, és annak ellenére itt Kínában sokan így keresnek párt, hogy így kiteszik a táblára, és akkor várják, hogy megérkezzen a nagy ő. Teljesen szürreális érzés itt sétálgatni. Az emberek azért néha-néha megbámulnak minket, és amikor visszanézünk, akkor mindig visszamosolyognak. Nem azt érzed, hogy azért néz, hogy fú, te ne úgy nézel ki, mint mi, és akkor utálunk, hanem inkább a kíváncsiság vezérli őket. Ugyanúgy, ahogy itt is a vonatúton, amikor jöttünk be, akkor a csávó csomó mindent kérdezett, kíváncsi volt ő is. Érdeklődött, és itt is a gyerekek integetnek, meg olyan érdeklődően és kedvesen próbálnak odalépni hozzánk, vagy így néznek minket, és amikor néz, vagy a felnőtt is akár, akkor integetnek, mosolyognak, szóval nagyon szimpatikus ez számunkra, ez a nyitottság részükről. Nem ez volt az első alkalom amúgy, hogy így szóba elegyedtek velünk. Sokan még úgy próbáltak meg beszélni, hogy csak egy pár szót tudnak angolul, de mégis azért így csodálkozik, hogy honnan jöttél, kicsoda, micsoda vagy te, mit keresel itt,
mi érdekel, mi olyan érdekes itt, kb. Így. Milyen francia erkélyek vannak itt, kérem szépen. Igen, és néhány francia tematikájú üzlet, olyan, mint mondjuk kávézó, meg cukrászda, akár meg is ehetsz itt egy croissant, hogyha arra vágysz Kínában. Bár még ezt a croissantost, ezt a kávézót nem találtuk meg. Hát azt még nem, de kávézót már láttunk, de ilyen kifejezetten francia pékséget azt még nem láttunk. Amúgy azt néztem, hogy innen hátulról még szebb a rálátás a toronyra. Szóval, hogy így nem látod azt, ami körülötte van, csak pont azt a felső részét, ami érdekes. Mindjárt megmutatjuk nektek is, mert eljöttünk egész messzire. Je suis Huang Xing dans cette film, la vérité peut sembler fausse. És ahogy ideértünk erre a hátsó részhez, ahol van ez a szökőkút, ez a lovas szökőkút, na itt, ezen a részen szerintem elég sok üzlet bezárt. Gondolom ők is abban reménykedtek, hogy majd itt lesz forgalmuk. Ezt itt például teljes mértékig kipucolták. Nem tudom, hogy ez itt mi lehetett. Volt neki felső része is. És akkor ide is érkeztünk a végéhez. Amúgy itt is kint az utcán szárítgatják a kabátokat. Egész sokan kiültek. Szerintem ez a jó időnek köszönhető. Menjünk el még itt erre a jobb oldalára, nézzük meg, hogy mi van itt. De minden zárva van. Ezen a hátsó részen amúgy itt minden zárva van. De ahogy közeledsz az Eiffel-toronyhoz, ott szinte minden nyitva van, de itt meg hátul meg zárva van. Az a forgalmasabb rész. Működnek az üzletek, csak zárva vannak most. Az idő viszont fantasztikusan kellemes. Az leírhatatlan. Jó, szerintem sétáljunk akkor ott a szép részen vissza, nem? Aha. És akkor oda hívjuk a kocsit, és megyünk a következő helyszínünkre, a következő kamuvárosunkba. Beszéltünk már arról is egy másik videóban, de még egyszer elmondom, aki azt esetleg nem látta, hogy nem csak ilyen ingatlan projekteket kezdtek el építeni, hanem a 19. század után, amikor véget ért az ópiumháború, akkor a nyugati hatalmak területeket foglaltak el. És ezeken a területeken ők felépítették a saját kis, úgymond, városukat. És akarva, akaratlanul még a mai napig megmaradt. És azt mondják rá, hogy kamu, de az nem kamu, hanem ez hozzátartozik mondjuk Kínának meg Sanghajnak a történelméhez, hogy ott állnak ezek a francia épületek, vagy akár németek. De nem ez az egyetlen kamuváros Kínában. Van egy hely, ahol hirtelen Londonban találod magad. Thamestown, ahol még a Tower Bridge hangulata is visszaköszön. Aztán van egy város, ahol felépítették az osztrák Hallstattot, mintha Európába teleportáltál volna. Ha pedig Amerikába mennél, elég Jackson Hole-ba ugrani. És végezetül megemlíteném még Chengdut, ahol skandináv városokat próbáltak életre kelteni.
Megyünk tovább a vonattal, 1 óra múlva indul, és addig beülünk valahova kajálni. Elég sok kajázó hely van. Jól néznek ki a helyek, meg a kaják is nagyon finomnak tűnnek. Megérkezett a vonat, kisebb torlódás alakult ki itt a mozgó lépcsőnél. Nekünk jó a lépcső, és megmozgatjuk a lábainkat. Hoppá! Letetszett ütni a kamerámat, kérem szépen. Jó. Reméljük, hogy tetszett ez a kis kamuvárosos videónk, és tetszett az, hogy elvittünk titeket itt a kínai Párizsba. Még nekünk nagyon érdekes volt ez. Ha valami észrevételetek van, vagy kérdésetek, akkor tudjátok, a komment szekcióba tegyétek meg. A következő részben pedig találkozunk. Ne felejtsetek el feliratkozni sem, és így tudjátok követni mindig az utunkat. Jók legyetek, sziasztok, ciao ciao. Jön a komment, ezt így kell, nem úgy. Oké, haver, de mi nekünk ez így jó. Gyere velünk, a sztori mindig jó. Cseng a kolom, bevon hossza még Svájcból indul a következő út. Néha félünk, csúszunk ötben, de soha